Pont-pont vesszőcske, így kezdődik az ismert gyermekvers, de kis túlzással kijelenthetjük, minden így kezdődik. Védj néhány gömböt és pálcikát, és bármit megépíthetsz. A Babilon nevű társas játékot mindenki ismeri, golyók és pálcikák, ugye nagyjából ez volt a lényege. Valami hasonló miatt jöttünk most Egerbe, Zoom Tool. Igen, ez egy érdekes modellezőkészlet, de azért más a szerkezetében, mint a Babilon. Ez egy továbbfejlesztett igen, és sokkal komplexebb struktúrákat lehet ebből megépíteni. Milyen tudományok használják? Hát nanotechnológia, biológia, fizika és minden orvostudomány. Minden, ahol valamiféle szerkezetet szeretnének modellezni. Kinagyítani. Igen, mondhatnánk egyébként, hogy ez a 21. század egy korszerű modellezőkészlete, játékos modellezőkészlete. Mi közünk van nekünk ehhez, magyaroknak? Az a közünk, hogy a fejlesztői, mert hát folyamatosan fejlesztik ezt a készletet, ővelük mi együtt dolgozunk, és az itt Magyarországon kipróbált szerkezeteket ők figyelemmel kísérik, és ez alapján fejlesztik aztán tovább a készletet, hogyha valamiféle statikai problémák merülnek fel egy nagyobb kompozíció kapcsán, akkor ők tovább fejlesztik. És azért jöttünk ide Egerbe, az Eszterházy Károly főiskolára, mert itt is működik egy ilyen élményműhely, ahol diákok és tanárok együtt építenek. Így van, a Zoom Tool cég által tervezett hatalmas, óriás konstrukciókat építenek itt a diákok. Merre még az országban? Az ország számos területén, Kaposvári Egyetemen, Pécsen, de még az országhatáron kívül is számtalan helyen készülnek ilyen óriások. Tehát terjeszkedik az Ez terjeszkedik a Zoom Tool, mert mindenki szeret úgymond játszani. Ezekből a gömbökből és pálcikákból pedig az aulában nemrég a diákok egy óriás gömböt építettek. A lelkesebbek azóta is összejárnak Zoom Toolozni. Ahogy néztem az elmélyült arcokat, azon tűnődtem, vajon matematikai problémán agyalnak-e a diákok, vagy számukra egy nagy játék az egész. Minden esetre sok időm nem volt gondolkodni, hisz a másodévesek már is elém toltak egy vírust, amit ráadásul a dékánus segítségével készítettek el. Nálunk ugye klasszikus jó tanárdiák viszonyban, legalábbis nagyon remélem, hogy az egész van. A vizsgai időszakig. ez mindenhol így van egyébként. És hát ilyen klasszikus dolgokat is csinálunk, hogy Mikulás műsor. Tehát elvesztük a gyakorlat egy részét, és valami a karácsony, ugye? Így van, karácsonyfa is, tehát teljesen ugyanolyan klasszikus szép iskola van, és gyönyörűen énekeltek, a legutóbb énekszakosak lejöttek órára, és egy nagyon-nagyon szép kis hangversenyt kreáltak, és akkor azt mondtam, hogy hát ez nagyon-nagyon szép, a matematika élvezete ugyanilyen szép. Ugyanilyen. Tehát nagyon-nagyon élvezzük. Ezt mindig a matek tanárok látják, csak hülyék. Mert van egy nagyon nagy különbség a zene élvezete, meg a művészeti élvezete, meg a matematika között, hogy a matematikát azt tudja élvezni, aki belefektette az időt. Tehát gyakorlatilag attól lesz az élvezetes a matematika, hogy bele kell fektetni az időt. Na most ezek a csodák, ezek arra jó, hogy ebbe is bele kell fektetni az időt, de már közben élvezzük is. Na de egy picit előre szaladtunk, gondolatban szedjük szét a vírust, nézzük meg, miből is áll egy Zoom Tool készlet. Egy készlet mondjuk az mennyi pálcikából és mennyi golyóból? Hát ez változó, attól függ, mondjuk ez a horgászdobozban lévő készlet, ez 1024 pálcikából áll, tehát 2 ilyen doboz. 1024, ez már egy érdekes szám. Igen. Matematikában igen. Ez egy fontos. Ez hatványszám. Hatványszám, tehát akkor itt minden pontosan ki van számítva. Igen, minden pontosan ki van számítva. Kék, pálcikák, piros, zöld, sárga. Így ez van. Miért fontos nekünk? Ez azért fontos, mert ez háromféle csatlakozási ponttal csatlakoztatható pálcika. Tehát az egyik az téglalapfal illeszkedik a gömbbe, a kék, a sárga az a gömbnek a háromszög felületén illeszkedik, a piros pedig a gömbnek az ötszög felületén, mert ez nem egy akármilyen gömb, ez egy Archimedes test egyébként. Ötszögek, háromszögek és téglalapok határolják ennek és a miért gömbszerű pont ez a három? Miért pont ötszög, háromszög és téglalap? Azért, mert azt kitalálták okos tudósok, hogy egy gömbfelületen szabályosan 12 darab ötszög helyezhető el, és a 12 ötszögből különféle szögfüggvények alapján téglalapok és háromszögekkel lehet
lefedni a gömbfelületet, hézagmentesen, úgy mondják. Tehát ez a 12 gömb darab. hézagmentes lefedése. Így van, és a meghatározó, hogy 12 darab ötszög van a felületén, szabályosan, mint a focilabdának a felületén is 12 darab ötszög van. Végül is igen. Ott már ezt egyszer feltalálták Igen. tulajdonképpen, és akkor ehhez igazódik a pálcikák száma végül is. így van, meg a pálcikák háromféle méretben vannak, és az is egy nevezetes arányban van a rövid, a közepes és a hosszú. Tényleg, aha, ezek nem egy Tehát hosszúságúak. nem. És ez miért fontos? Ez azért fontos, mert nem akárhogyan állapították meg ezeket a hosszúságokat, hanem az aranymetszés arányában növekednek. Aranymetszés. Így van. Na, az micsoda? Az aranymetszés, hogy a rövid rész úgy aránylik a hosszúhoz, mint a hosszú rész az egészhez. Ez a csapat azt kapta feladatul, ne ijedjenek meg, hogy építsen be egy fullerén molekulába egy ikozaédert. Itt most nem is a konkrét alakzatokon van a hangsúly, bár az ikozaéderrel ma még sokat találkozunk, hanem sokkal inkább azon, hogy például a nanotechnológiában, napjaink egyik legdinamikusabban fejlődő tudományágában az ilyen problémák mindennaposak. Van már elképzelés, hogy hogyan? Nekem semmi, majd amikor beleraktuk. Jó, akkor átadom az ikozaédert, és akkor gondolom most jön a kísérletezésen is része ennek az egésznek, kitalálni a metódust, már meg is nyitottuk az alakzatunkat. Így gondoltam. És viszonylag egyszerű módját választották a lányok, és szerintem Ildikó adjon egy kis tanácsot nekik, Azt kell aztán megnézni, hogy milyen alapú pálcával illesztenétek oda, tehát hogy téglalapúval, ötszög alapúval kellene. Igen. Ötszöggel, tehát tovább folytatni ezt a vonalat. ez a vonal folytatódjon tovább, azt Igen, mondja? igen, szerintem úgy a legegyszerűbb, de hát nem tudom, mert itt közben ez egy bonyolult történet lesz, mert itt majd azért még be kell építeni mindenféle. De megoldható a probléma. Ők meg fogják tudni oldani biztosan. In my memory, got me going down in strike. All the souvenirs. Majd meglátjuk, minden esetre, amíg ötletel a társaság, újabb távlatokat nyitunk. Mint tudjuk, minden mindennel összefügg, így például a matematikának és a szappan-buborék fújásnak is van közös vetülete. A szappan-buborék nem mindig gömb, ugye? Hanem egy, legalábbis egy ikozaéder. Most egy dodekaéder. Azt a mindenit. Azt hittem, hogy végre eltalálom az És ikozát. annyira nem találta el, Hogy? hogy az ikozaéderben nem történik meg ez. Ezt valahogy kicsit sejtettem. Mert az ikozaédernek a rácszerkezete olyan, Egész más. hogy a háromszögek nagyon sűrűn befedik ezt a hálót, de ez az ötszöge hátal határozott szerkezet viszont olyan, hogy ez a keret megengedi azt, hogy ilyen formák alakuljanak. Nagyon érdekes, olyan, mintha beleépítenénk, de tulajdonképpen most ugye ez a keletkező felület teszi meg helyettünk. Így van. Ezt, ugye? Ha ezt a focilabdát belemásom a folyadékba, akkor benne olyan cellák keletkeznek, amiket ide megépítettünk. 120 darab ilyen cella, amit az előbb belefújtam. Kezd összeállni a kép. Hány darabból áll ez a történet, és mennyi idő alatt készült el? Körülbelül Ez egy nagy meló. 4500 gömb és pálcikával áll. És Ez van belül, ugye? így van. Nagyjából akkor. 8-10 órán át készült, és mindig dolgozott rajta legalább 20 gyerek és felnőtt egyaránt. Tehát Most mondta ki a cool szót, tehát ez maga ugye az UMTOOL az mást jelent a legkisebbeknek, és így van. más És a meg. tudósoknak. Hát itt a kicsik, a fiatalok nagyon jó játéknak tekintették ezt, viszont itt voltak csillagászok, meg matematikusok, akik meg egy nagyon fantasztikus geometriai probléma megoldását látták itt, és akkor így történt ez az építés. Picit ellensúlyozva a műanyag eszközöket, valamint a jövő technológiáit, a hagyományokat és a természetes anyagokat, egy szépen feldíszített karácsonyfa képviseli az aulában. A szappan-buborékok után egyáltalán nem meglepő, hogy két matematikus társaságában a karácsonyi ünnepkörre is új perspektívák nyílnak. Fraktál elméletet fel tudjuk vetni. Na, hát ebből, akkor mert halljuk, a hogy- karácsonyfa az fraktál. Tulajdonképpen piciben ugyanaz van, mint nagyban. Ha egy kicsi részét vesszük a fenyőfának, az ugyanúgy néz ki, mint a nagy fenyőfa. Ezt úgy lehetne szemléltetni, hogy amikor mondjuk elágazik a fatörzs, az megint elágazik. Pici rész az ugyanaz, mint a nagy
Igen, és akkor mondok egy olyat, hogy levélfillotaxis, ez így furcsán hallatszik, de ez pedig egy másik furcsával, a Fibonacci számsorral kapcsolatos, de már mindjárt le is rövidítem. Tehát ez azt jelenti, hogy ki lehet számolni, meg lehet jósolni, hogyha megnézzük a fának az első ágán lévő levelek számát, és a következőt, ahol már lehet következtetni az összes többire. És a fenyőtoborzál is tulajdonképpen egy Fibonacci spirált nézhetünk meg, mitől különbözik egyik toborz a másiktól, tehát tele van matematikával a természet is. És akkor a természetből és az ünnepektől vissza az ikozaéderekhez és a dolgos mindennapokhoz. Kis csapatunk úgy tűnik abszolválta a korábban felvetett problémát. Fiatalok, akkor ezek szerint sikerült az ikozaédert bevarázsolni a közepére az alakzatnak. Mennyire volt meg? Ugye gondolkodtatok rajta, megnyitottátok itt a tetteit a dolognak, aztán kitalálta ki, hogy kell ezt csinálni. Ki volt a tettes? Közösen próbálkozott mindenki, és akkor sikerült. És akkor mi a megoldás? Megbontottuk a legfelső testnek a felsőségét, és kiemeltünk belőle rövidebb pálcikákkal. És erre vettük rá a testünkre. Ildikó? Hát, tudunk ezt hozzáfűzni? És akkor itt sérült ez a grafén rács című történet, ugye? Tehát itt ezt nem lehetett volna ott, hogy ez megmaradt, tehát hogy itt kiegészíteni, hogy... Így kreatívabbnak láttuk a dolgot. Megmaradjuk így érdekesek? A grafén rács viszont. A grafén rács viszont, szegény Nobel-díjas grafén rács, az akkor itt egy kicsit megszűnik ezen a területen, de nagyon ötletes. Ez is egy megoldás. Hát persze, hogy nem. Na hát itt Egerben egy remek példát láttunk arra, hogy micsoda csodákra képes a magyar szürkeállomány és kísérletezési kedv, és ugye azokat a dolgokat, amiket itt felépítenek, azt Amerikában a kitalálók, a fejlesztők tudják aztán igen, használni. Ez Na és ha már kísérletezés, megyünk a Csodák palotájába, és ott Zsíros László Robival találkozunk, aki egyébként egy nagy elme, egy nagy kísérletező, esetleg ismerjük. Hát ott nagyon-nagyon érdekes dolgokat fognak látni, mert Zsíros László egy fantasztikus varázsló. Ez azért zoom túlzás, jöhetne a gyengécske szóvic, ám annyi bizonyos, ha a Zsíros László Robit varázslónak nem is, Öveges professzor méltó követőjének nyugodtan nevezhetjük. Végezzük el a kísérletet. Robi, hogyan mutassalak be? A Szertárblog egyik szerkesztőjével van dolgom, vagy pedig a Csodák palotájának egyik kreatív agyával van dolgom? Hát szerintem mind a kettő megállja a helyét. Egyrészt nyilván a Szertárblogot készítem, tehát... Fórumot biztosítasz a fiatal öveges professzoroknak? Így van. Másrészt pedig itt dolgozom a Csodák palotájában, és itt igyekszünk bemutatni azt, hogy a világ érdekes, és ez látható is, ahogy szétnézünk, tehát a munkám egyben a hobbim is. Mindenki kísérletezik gyerekkorában, és egyszer csak kinövi, vagy ehhez különleges agytekervények szükségesek? Hát ha ez így van, akkor valószínűleg én még nem nőttem ki, és remélem nem is fogom kinőni, és hál' Istennek nagyon sokan vannak még olyanok, akik szintén nem növik ki hozzám hasonlóan, ők a magkutatói. Zöldségpároló, jól példázza, hogy kis kreativitással mindenből lehet kísérletet csinálni, de hát tulajdonképpen van itt minden, ami kell. Flakon, akkor kisrepülő, és hát régi fizikaóráink elengedhetetlen kísérleti kelléke, a szódás. Patron, meg is nézzük, nem csoda. Itt van benne minden, és hát ugye, ha nem sikerül a kísérlet, akkor tulajdonképpen jöhet a balta. Na, visszatérve ugye a zöldségpárolónkhoz. Ez hogy lerakod azt a baltát még ehhez talán nem fog kelleni. Egyébként ez nem zöldségpároló, már amit itt tapogatunk az, de ami alá van építve, az egy Tesla transformátor. Igen, de mindent lehet valamire használni, ezt is lehet. Persze, egy ilyen Sufni tuning változatban ez elengedhetetlen, hogy ilyenek legyenek. Ez egy ugyanolyan Tesla transformátor, mint amit a kiállítótérben lehetett látni. Valamivel kisebb, valamivel lazábban van összeszerelve, egyébként ugyanarra képes. Egy nagyjából 4 millió voltos feszültséget tud előállítani, egész magas frekvencián. Mire gondolt Tesla, amikor ő ezt megalkotta? Mit szeretett volna? Hát, hogy mire gondolt pontosan, ezt nem tudom, de az lehet, hogy a fejében járt, hogy ilyen szerkezetekkel nagyszerűen lehetne vezeték nélkül továbbítani az áramot. Gondolj bele, beraknánk egy ilyet a nappali közepére, bekapcsoljuk, és akkor egyszerre elkezd menni minden elektromos készülék, tévé, mosógép, mikrosütő, meg mindenféle. Anélkül, hogy
vezetékkel össze lennének kapcsolva ezzel a berendezéssel. És akkor most erre fogunk látni végül is. Így van, hát ezt nagyszerűen tudjuk példázni azzal, hogy egy fénycsövet adunk majd a kezedbe, és akkor ez világítani kezd, de még előtte azt javaslom, hogy azt is próbáljuk ki, hogy milyen, amikor belenyúlsz ebbe az áramba. Teljesen veszélytelen, azt nem mondom, hogy fájdalommentes, de semmi bajod nem lesz tőle. Ilyenkor a kísérlet dönt. Ez körülbelül 4 millió voltos feszültség, és óriási frekvencia. Szerencsére, ha elég nagy a frekvencia, akkor ez az áram nem a testeden keresztül fog végigjutni, hanem a bőrödön fog lefutni, tehát beléd nem jut az áramból, tehát remélhetőleg túl fogod élni. Hát ebben nagyon bízunk. Na most ugye akkor ehhez először is kikapcsoljuk a mikroportokat, a kamerának távol kell menni. És jó lenne, a sötét is lenne, mert úgy látszik majd jobban. Jó, hát akkor rövidesen ezt csináljuk meg. A kísérlet igazolta a várakozásunkat. There was a time when my world was filled with darkness, darkness. Then I stopped dreaming, now I'm supposed to fill it up with something. Indítom a rakétát, figyelem! Gyönyörű! Ugye a mai adásban jellemzően elektromossággal kapcsolatos kísérleteket láthatunk tőled. Ez jelenti azt is, hogy ez a tudományág foglalkoztatja leginkább az elmúlt évszázadokban a kutatókat? Mondjuk inkább úgy, hogy ez tűnik a legrejtélyesebbnek a mai napig is, tehát nagyon régóta kutatják az elektromosságtani alapjelenségeket, illetve mindenféle elektromosságtani jelenséget, de hát rengeteg felfedezni való van még a mai napig ezen a területen. Hát gondoljunk például a nanotechnológiára, ahol megint csak rengeteg lehetőség adódik, ami szintén az elektromosságtanra is át fog vezetni. Például nincs még vége akkor ennek az egész. Nincsen vége, hát most adtak épp a grafénért Nobel-díjat nem is olyan régen, és annak határtalan lehetőségei vannak az elektromosságtan területén is. Edison, Tesla, ugye ők voltak az persze, ezek azok a nevek, ismerünk. Ezek azok a nevek, amikre rögtön gondolunk, hogyha elektromosságtanról van szó. És persze arra a párharcra, ami kettejük között folyamatosan ment. Ugye ez a nagy feszültség kettejük között, ha lehet ilyen képzavarral fogalmazni, hogy milyen áram folyjon a konnektorból. Egyenáram, amit Edison preferált volna, vagy pedig váltakozó feszültség legyen. Váltakozó áram? Cseréljünk csak gyorsan. Ja, mert zavar, hogy kicsi vagy, ugye? Akkor igen, ez már így. Cseréljünk, most már így én érzem szóval? Kisebbnek magam. Igen, hát ez egy nagyon régóta dúló vita volt kettejük között, és azt a mindennapi életünkből tudjuk, hogy kinek a javára dőlt el ez a nagy harc, hiszen váltakozó feszültség van az otthonainkban. Hát ezt én nem hittem volna. A kisöveges mellettem megint a szertárban. És amit most fogunk látni, ugye Teslát már láttuk, jöjjön Edison. Ez nem egy túl bonyolult kísérlet, de egyébként kedvet csinálhatunk mindazoknak, akik szeretnének otthon egy kicsit azért... izzólámpát feltalálni. Izzólámpát, így van. Na, miről van itt szó? Ugye Edisonnak a leghíresebb találmánya, vagy amire mindenki rögtön kapcsol, hogyha Edisonról van szó, az az izzólámpa. És az a történet is fűződik ide, amikor ugye Edisonnak állítólag 1000 sikertelen kísérlet után sikerült az első izzólámpát összehoznia, de ő azzal védekezett állítólag, hogy ő nem 1000-szer vallott kudarcot, hanem 1000-szer rájött, hogy hogyan nem lehet. Tehát, ezt üzenjük a kísérletezőknek. Ezt üzenjük a kísérletezőknek, hogy 1000-szer rá kell jönni, és aztán egyszer csak majd sikerül. Egyszer csak majd sikerül. Hát miből áll az izzólámpa? Hát ez egy elég kezdetleges izzólámpa, ez egy acélpálca, ami itt látható. Ez bemegy egy transformátorba, ami nekünk 24 voltos áramot fog rákapcsolni erre az acélszárra. Ez fel fog melegedni, ahogy áram járja át. Meg is fogjuk majd figyelni, hogy szépen megnyúlik ez a szál, elkezd füstölni, egyre fényesebben világítani kezd, de hogy egyre emelkedik a hőmérséklete. Úgyhogy majd ne nagyon nyalogass menet közben. Hát nem terveztem. Annyit még áruljunk el, hogy egyébként az izzólámpában miért nem ég el, tehát ott... Hát az izzólámpában nagyon sok módszert alkalmaznak arra, hogy minél hosszabb élettartama legyen az izzószálnak. Egyrészt nem acélt használnak,
Edisonnak az volt az ötlete, hogy kiszivattyúzta a levegőt a búrából, tehát egy légüres térben sokkal lassabban oxidálódik, de itt például magyar vonatkozásokat is meg lehet említeni. Bródi Imrének a nevéhez fűződik az, hogy kriptongázzal töltötték az izzót, amitől megint csak javultak a különböző paraméterei az izzó lámpáknak. Na és akkor jön az legelső kísérlet, amikor egyből elpattan, ugye? Hát ha nem is egyből, de rövidesen elpattan. Feltekerem az áramot szépen fokozatosan, ugye látszik is, hogy elkezd füstölni, nyúlik meg ez a szál, és egyre fényesebben világít nekünk. Hát sajnos ez sokáig nem működik, úgyhogy ennek a fényénél nem olvasnánk ki egy nagy regényt. A ma feltalálóinak van nehezebb dolga, vagy szerinted a régmúlt feltalálóinak? Ez egy jó kérdés, ha belegondolsz, abban régen egy csomó mindent még nem találtak fel, tehát ott volt előttük a rengeteg lehetőség, tehát az lehet, hogy csak a jövő fogja tudni megmondani, hogy ma vajon mennyi feltalálni való van még a világban, szerintem elég sok. Te egyfajta fórumot biztosítasz a mai kísérletező elméknek, mit tapasztalsz, milyen irányba gondolkodnak, inkább a számítástechnika, az internet, vagy orvostudomány? Hát amit a szertáron látok, az elsősorban fizika, tehát fizikai, illetve kémiai kísérleteket szoktak mutatni, így azok a fiatalok, akik nálam előfordulnak, többnyire megjelennek, ők leginkább Öveges professzornak a mai reinkarnációjai lehetnének, de hát tudok rengeteg más fórumról is, ahol számítástechnikai alapokat vesznek elő, bütykölnek mindenfélét. Nyilván ez annak köszönhető, hogy ma az internet forradalom világában élünk, tehát számítani lehet arra, hogy a számítástechnika egy igen erős húzóág a mai napig is a kísérletekben. Most a Spice-ba nyúlunk be, egy kis befőttér vagy, ecetes uborkáért, ugye a nagy eltette, mi pedig elővesszük. Ha nincs otthon villanykörténk, de szeretnénk egy kicsit világítani, akkor előveszünk egy villanyuborkát. Hiszen az is megteszi. Láttam, hogy te akartad elsütni ezt a poént, de hát akkor a nagy poén nem volt, úgyhogy neked meghagytam. Ja, köszönöm szépen. Nézzük meg, hogy mi a kísérlet, ajajaj, mielőtt belekezdünk, mi ennek az egésznek a fizikai háttere, tehát mit fogunk valószínűleg ugyanazt a transformátort használjuk, mint az előbb, a izzószálas kísérletnél, viszont itt lehet látni, hogy nem egy izzószál, hanem egy uborka lesz az, amit mi világításra fogunk készíteni. Alapvetően ez vicces, tehát hogy miért világítunk egy uborkával, az uborka alkalmas rá, vagy azért, mert ecetes lében van? Mind a kettőnek szerepe van benne, nyilván az uborka szövetének is megfelelőnek kell lennie, illetve az ecet is szerepet játszik ennél a kísérletnél. Egyébként ennek a kísérletnek az még az érdekessége, hogy bármennyire is régóta kutatják az elektromos árammal kapcsolatos jelenségeket, ez például néhány évtizede ismert csak ez a jelenség, amit megfigyelhető, és állítólag kollégisták jöttek rá. Ráérő idejében gondolkodjuk, melyik zöldség világít a legjobban, talán az uborka. Nézzük akkor, hogy... A pontos történetet nem ismerem sajnos. Szerintem lehet, hogy jobb is nem tudjuk meg, hogy jöttek rá. Otthon azért, hogyha ne adj Isten világítani szeretnél uborkával, eszedbe ne jusson ilyet összehozni, soha ne dugjál be a konnektorba szabadon álló drótokat, jó, csak azt, amit a konnektorba terveztek. Ezt biztos, ami biztos, azért el szoktam mondani ennél a kísérletnél. Megígérem. Ezt otthon senki ne próbálja ki. Na, akkor lássuk. Hát akkor lássuk az uborkát. Elkezdem feltekerni az áramot, és nagyjából 30 voltnál járunk, az égvilágon semmi nem történik. Jól bírja az uborka. Jól bírja az uborka, azért ne nagyon fogdosd. Viszont olyan 70-80 volt környékén az uborka egy derengő narancssárgás fénnyel világítani kezd. Már kiveri a szemem a fény. Hát jó, azért annyira nem vakító, és annyira nem is tart sokáig, tehát a villanykörteipart nem a villanyuborkaipar fogja forradalmasítani, de hát minden esetre egy érdekes jelenség volt, és tegyük hozzá, amit a nézők nem éreznek, hogy ez egy rendkívül büdös kísérlet. Jól világít, de büdös az uborka. Ugye gyerekek, milyen sokra tanítottak meg bennünket ezek az egyszerű, de gyönyörű kísérletek. Mára bezár a szertár, elalszanak a fények. A viszontlátásra.